Köszöntök mindenkit, itt ismét Liderot Hala, folytatjuk küldetésünket az emberiség megmentés érdekében itt az XCOM Enemy Within-ben. Az előző küldetésünk sajnos csak fél sikerrel zárult, hiszen operatívunk Dr. Mundo, a supportunk eltávozott a más világra, illetve egy melltartást is elveszítettünk, de kár, illetve késő ezen buslakodnunk, folytatnunk kell tovább az emberiség megmentését. A biológiánk el is készült, hogy következő kutatási feladatunk pedig nem más lesz, mint a meld rekombinálása, hiszen szükségünk van az új ejtettségekre. Egy szatelitünk készen van, még egy szatelitünk készen van, illetve 3, 2, 1, egy nap van már csak a tanács való jelentési, úgyhogy a szituációs szobában ki kell választanunk, hogy a 4 kilépni készülő ország közül az Egyesült Királyság, Kína, Kanada, illetve Egyiptom közül melyiket kívánjuk egy szatellit kilövésével bennmaradásra bírni. Ez Egyiptom lesz nálunk, hiszen utána már csak Észak-Afrikába kell elhelyeznünk egy szatellitet, és a havi támogatásunk már is 30%-kal több lesz, hiszen megkapjuk az All-In bónuszt. Úgyhogy így ő lesz az, aki ezzel a döntésünkkel már is elküldjük a jelentésünket a tanácsnak. A havi rankunk csak C, ami nem is annyira borzasztó, hiszen szinte mindent küldetésünket elvégeztünk. Jobb, mint a semmi. Elkészült a szatellit uplinkünk is. És már is elkezdjük építeni. Mármint mindjárt elkezdjük következő nap építeni a meld rekombináció által sikeresen megszerzett kibernetikus laborunkat. Itt is van a meldünk, következő kutatási projektünk pedig nem más lesz, mint az Experimental Warfare. Fel is építjük ide szépen a kibernetikus laboratóriumunkat, illetve kiássuk a mellette lévő területet is. Kutatásaink zajlanak, úgyhogy jelen pillanatban most már csak küldetésekre kell várnunk. Illetve egy szatellit kilövéssel még megszerezzük az All-In bónuszt. Jelen pillanatban a havi támogatásunk már is megugrott 470-re, azaz havonta 333 kreditet kapunk, annak köszönhetően, hogy Afrikát teljesen lefettük műholdakkal. További szkennelünk az aktivitásért. Ó, itt van egy újabb idegen hajó, amely egy közepes fellerítő, úgyhogy megpróbáljuk lelőni. Bangs out. Sajnos a vadászunkat majdnem elveszítettük, úgyhogy Raven együnk súlyosan megsérül, de van még egy vadászunk, aki már talán szerencsével le tudja végre lőni ott azt az egyetlen egy vadászt.
hiszen háromszor eltaláltuk, úgyhogy most már legalább legfeljebb csak egy vagy két lövés kellhet neki, hogy lezuhanjon. Egy. Na még egyet. Találd el, barátom, hogy lelőttünk egy közepes felderítőt is, úgyhogy a következő küldetésünk az itt fog zajlani, ezen a crash site-on. Úgyhogy essünk is neki ennek a küldetésnek, embereink már fel is készültek a következő bevetésre, úgyhogy irány a Skyranger és irány ide a lezuhanás helyszínére. Következő operáció, Krypton King, szépen az itt lévő túlélő idegeneket szépen lekaszáljuk. Szerezve ezzel némi nyers, illetve hasadó anyagot, amelyeket akár el is adhatunk, illetve majd későbbi kutatás céljával felhasználhatunk. Embereink már potyognak is ki a Skyrangerből is. Essünk is neki küldetésünknek. Egyre nem tudjuk sem azt, hogy hol az ellenfél, illetve se azt, hogy merre található Meld, de remélhetőleg ez mindjárt kiderül. Hát... nem, ez jelen pillanatban nem derült ki. De... egyelőre jobb, mint a semmi. Tudjuk most, hogy arra az azon területen találhatóak idegenek, illetve mögöttünk is két szektoid, az a két szektoid. Ó, és már látjuk azt is, hogy a Meld merre található. Ez számunkra szintén egy kellemesen jó és hasznos dolog. Kedves szektor barátaink egyelőre nem készülnek érdekes módon semmire, hiszen egyelőre úgy tűnik, hogy ott gubbaszt. 36%, gyerünk Vándor, kapd el! Hát ez egyetlen egy sebzés volt, de jobb, mint a semmi. Úgyhogy lássuk, szektor barátunk mire készül. Egy Mind Merge elvégzése után. Ej, eltalálja emberünket. Ennek túlzottan nem örülünk. 6%-os találati esély. Amit egyelőre így már lehetőségeink szerint nem próbálnák meg. Úgyhogy a többieken van jelenleg a hangsúly, illetve a lehetőség. Gyerünk, tollas, kapd el! Szép! Ügyes vagy, tollas! Másik szektoid is előtolja az arcát. De ő egyenlőre az arcát nem szándék
talán beijedt, ami elég valószínű. Gyerünk, Vándor! Revenge! Szép. Most, hogy a terület megtisztult, mehetünk tovább. Úgy tűnik, hogy az egyik melltartályt már elveszítettük, de van még egy melltartály hátra, aminek megszerzése még talán elképzelhető. Egyetlen meld tartályt sem fogunk tudni most már megszerezni, hiszen minden meld tartály megsemmisült. Viszont az előbb észrevettünk talán az egyik kívülálló outsider volt az, de nem biztos. Mindjárt kiderül. Nem. Itt van két floater, amiben az egyikre tollassunk már reakciólevét is ad le, illetve a vándorunk is. És vándorunk el is találta. És lássuk, farkast ő is eltalálja-e. Igen, vándorunk is eltalálta. Evel. Még ha nem is még két tinment is kapunk az arcunkba. Csak azért, hogy ne unatkozzunk túlzottan.
százalékos lövés, gyerünk! Kapd el! Ej! Ez egy picikét mellé ment, 35 százalék. Gyerünk farkas, kapd el! Ej, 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 farkas komám! Próbálunk egy merész manővert. Gyerünk, Kitty! Úgy, Walter meghalt, illetve a két Tin Man is átküldjük a más világra. Ügyes volt, átollas. És lássuk az egy szekt, hogy az egy Flutter mire készül, a 3 HP-jával. És itt megpróbál egy lövést, ami igencsak mellé megy. Hiszen HP-ja az már szinte neki nincs. Vándorunk le tud adni egy flankelt lövést, lássuk. Kis pisztolyát. Puk, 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 puk. Úgy. Illetve farkasunk is tud egyet adni. Ahogy látom, ugyebár ez nem flankelt lövés, de hát ha, lássuk. Nem, farkasunk most mellé lőtt. Itt van Kitty, aki szintén lead egy lövést. 62% és bam, meghalt. Griffonunk pedig újra tölt addig. Ha minden igaz, akkor két szektoidnak vége, két Tin Man-nek és két Flutternek, szóval most már csak nagy valószínűséggel egy outsider van hátra, aki bendekkol a hajóban. Egyenlőre, úgyhogy most már csak őt kell megöldökölni. Akit szerintem könnyedén meg is tudunk, könnyedén meg is tudjuk ezt tenni majd Kitty Caterrel, illetve tollas barátunkkal. Igen, ott van bent. Eddig is tudtuk, ez túl sok újdonságot nem ígér számunkra. De az valószínűleg valamelyre itt lesz fönt. I'd watch your fire down there. That equipment could be highly unstable. Úgyhogy még hogyha meldjeinket el is vesztettük, viszont embereinket nem. És mivel, mint tudjuk, embereink sokkal, de sokkal értékesebbek, mint néhány tucatnyi meld, ezért még így is roppantul jól állunk embereink életben maradásának céljából. Sejtettem, majd valahol itt lesz bent az egy darab outsider. Úgyhogy a következő körben szépen meg is lepjük. Úgyhogy lássuk. Itt lesz bent ebbe a vezérlőterembe.
Úgyhogy ide fogunk bemenni mindjárt, és az egy szerencsétlen outsider, az kívülállót szépen ripityává lőjük, és ezzel küldetésünket ennél a Crash Site-nál be is fejezzük. Run and gun. Lássuk. Mondjuk ide. Itt is van az outsider. Ahogy sejtettem, tökéletesen rossz pozícióba bújt el, úgyhogy Kitty kapd el. És készen is vagyunk a küldetéssel. Ugyan mellett nem sikerült most ebben a küldetésben szereznünk, de viszont embereink legalább szintet léptek, illetve túlélték ezt az összecsapást. Griffonunk szintet lépett. Mint azt láthatjátok, két képesség közül választhat random, egy love profil között, azaz a félfedezés is, félfedezék is teljes fedezéknek számít, amint mi nagyon jól tudunk, hogy ez valójában egy mesterlövész képesség, ezredesi rangon szokta egy normális mesterlövész megkapni. Vagy kiválaszthatjuk a sprintert, ugyebár messzebbre tud majd futni tollas barátunk, de a love profil ugyebár embereink tűrésének érdekében nagyon jól fog jönni számára, hiszen a félfedezék is teljes fedezéknek számít, így sokkal nehezebben fogják tudni majd emberünket eltalálni. Illetve Wind kap egy snapshotot, illetve egy squad site-ot, ugyebár squad site-ot jól ismerjük, minden egyes egységre lényegében, hogyha tűzvonalban van, rá tudunk lőni, függetlenül attól, hogy Windünk látja a célpontot vagy nem, hiszen elég, hogyha valamelyik csapattársa látja, akkor mi arra már rá is fogunk tudni lőni. A szituációs teremben el is adjuk a sérült eszközöket, hisz azokkal sajnos sok mindent nem fogunk tudni kezdeni. Szereztünk jó sok enderiumot, melyből jelenleg még nincs szükségünk túl sokra. Idegen ötvözetekből, hát majd páncélhoz fog kelni, úgyhogy túl sokat nem adunk el, weapon fragmentekből is fog kelleni. Viszont flight computer, egyenlően csak max 2-re lesz szükségünk kutatási célbotnak, többre nem. Illetve majd később az UFO power source-ra. Most, hogy ezt ilyen szépen eladtuk, megnézzük, hát ha fogunk tudni esetleg építeni egy szatellitet a biztonság kedvéért. Nem, nincs hozzá elég se kreditünk, sem érnökünk. Úgyhogy egyenlőre folytatjuk tovább a szkennelést, ugyanis a kibernetikus laborunk még épül. Windünk egyenlőre kórházban, úgyhogy folytatjuk tovább. És már itt is van a következő idegen elrablás. A következő küldetésben megtudhatjuk, hogy milyen területeken, illetve hogy fognak ez a küldetés zajlani. A további szép napot, további szép viszontlátásra.